Püspök úr, mi karácsony üzenete így a 21. században ezekben az időkben? Hogyan lehet megfogalmazni egy olyan ember számára, aki mondjuk az éjféli misén találkozik, vagy csak ott találkozik az egyházi ünnepnek ezzel a jelentésével? Nagyon fogósám ez a kérdés, és nagyon nehéz. Azért nehéz, mert hogyha valaki tényleg így találkozik csak a kereszténységgel, akkor az éjféli, vagy helyesebben mondva az éjjel közepén bemutatott szentmiséből nem biztos, hogy valami is átszüremkedik az ő lelkébe. Talán annyi, hogy egy közösséggel találkozik. Hogyha a karácsony üzenetét meg kellene fogalmazni a mai világban, akkor van egy új, nem új, de talán újszerűnek ható gondolat, amit valamiképpen én szűrtem le mostanában magamnak különböző beszélgetésekből, hogy ami ott történt akkor Betlehemben, az Istennek a csodája volt. Az Isten figyelme szeretetének a jele, és ha egy picit katonai nyelven szeretnénk fogalmazni, akkor ő a radar alatt érkezett. Nem észlelte igazából semmi és senki. Most, hogyha a 21. század lesz, lefordítjuk, akkor nincs az a technika, ami észlelte volna az ő érkezését. A pásztorok tudták egyedül, hogy ott van. És Mária és József. Nem érkezett semmilyen beharangozás, illetve beharangozás volt, de hát azokra az emberek úgy reagáltak, mint ma a világunkban a beharangozásokra, hogy ez jön, az jön, amaz jön, és nem jön, és később jön, és nem úgy jön. Ugyanakkor pedig ez az Istennek ez a figyelmessége és ez az észrevétlensége odáig megy, hogy az ő figyelmes szeretetében azt mutatja meg nekünk ott Betlehemben, ami benne is van az egyik karácsonyi liturgiánknak az egyik szövegében, hogy azzal a végtelen igénytelenséggel érkezik meg ide, hogy azt is vállalja ebből a figyelmes szeretetből értünk, hogy nem pusztán csak emberré lesz, de már ez is óriási dolog, sőt, megmagyarázhatatlan, hogy az Isten ennyire szeret bennünket, hanem hogy kiszolgáltatja magát, és egy barlangban, vagy barlangistálóban, egy gyászolban van ott valójában az Isten. A 16. Benedek pápából kiindulva Jézus mondja, aki engem lát, az látja az atyát is. És ebből óriási nagy kontraszt a mi világunkban, mert a mi 21. századunkban mi úgy vagyunk vele, hogy hát szinte mindent megtehetünk. Még talán az is, aki anyagilag nincs olyan nagyon túlterhelve, úgymond, ő is nagyon sok mindent megvehet, nagyon sok mindent megtehet. És az Isten ott Betlehemben azt mutatta meg nekünk, hogy milyen valójában a figyelmes szeretet. Mi valójában ebben a nagyon jó módban, vagy legalábbis nagyon sok helyen jó létű világunkban, szinte mindent átalakíthatunk, mindent megkaphatunk. Éppen ezért kérdezem azt, hogy így a 21. században, ha már ezt emlegettük, kell-e ezt az ünnepet más jelentéstartalommal felruházni? Vagy inkább a mai kor embere, például a fiatalok számára, ha már egyetemi televízió vagyunk, másképpen megmagyarázni ezt a csodát, amit ön is említett? Valójában azzal, hogy karácsony a mai világban az ajándékozásról szól. Ezzel nincs semmi gond. A gond talán azzal van egy picit, hogyha visszamegyünk oda Betlehembe, hogy az Istennek a figyelmes szeretete mit idézett elő. És az ajándékozás, tehát amikor szeretünk valakit és adunk neki valamit, annak a szeretetből kell történnie. Igen ám, de a figyelmes szeretetből kell történnie. Vagyis, hogy olyan ajándék, olyan valamit adok valakinek, amiben benne van az én áldozatom, benne van az én egész valóm, és ugyanakkor odafigyelek arra, hogy annak a másiknak valójában mire van szüksége.
hogyha ételre van szüksége, akkor azt adok neki, ha italra, akkor azt, ha könyvre, akkor könyv. Tehát valójában nem azt nézem, hogy én ajándékozni tudjak, hanem azt nézem, hogy annak a másiknak mire van szüksége. Hogyha a kedvesnek, akit szeretünk, arra van szüksége, hogy egy gyűrűt vegyünk neki, vagy egy karkötőt, vagy egy szép ruhát, akkor arra kell figyelnem, hogy egy olyan ajándékot adjak neki. És viszont is igaz ez. Tehát, hogyha de pont a figyelmes szeretetből adódik ez az ajándékozás. A karácsonynak ez az üzenete így van, a szeretet az üzenet. Az a lényeg, hogy ez a szeretet, ez figyelmes. Ez a szeretet, ez odafigyel a másikra. Az Isten, ő odafigyel ránk valójában. Jöhetett volna ő nagy felvonulással ebbe a világba, de ő azt választotta, hogy odafigyel ránk, és így közelít, így akart bennünket megközelíteni. Ezzel a nagyon egyszerű módon, ezzel a végtelenül puritán módon. És lehet, hogy oda kellene rá erre a puritánságra figyelni, hogy ez a figyelmes szeretet, ez ebből adódik. Ebből adódik aztán az, hogy mi együtt vagyunk december 24-én este, 25-én a családunkkal, a szeretteinkkel, és megajándékozzuk a másikat. Mennyiben ruházza fel a ünnepjelentés tartalmát új jelentésekkel ez a mostani válságos időszak? Ugye egy évvel ezelőtt találkoztunk, és akkor reménykedtünk abban, hogy ó, hát jövőre, azaz idén már a járványt magunk mögött tudjuk, hát aztán most megint itt van a járvány, vagy még mindig itt van a járvány, úgyhogy most én azt szeretném öntől kérni, hogy milyen legyen ennek fényében az ön megfogalmazása szerint a mostani karácsonyunk, nem járványügyi tanácsot kérek, hanem a lelkünket érő járványok elleni védőoltást szavakban. Én azt gondolom, hogy az egész világot megviseli ez a pandémia, és megvisel minden embert. Azt is, aki bevallja, és azt is, aki nem. És hat ránk ilyen, olyan, amolyan módon. Valamiképpen úgy érezzük, hogy egyfajta nem csak hogy korlátok közé vagyunk szorítva, hanem sajátságos lett az életvitelünk. Sajátságosak lettek a kapcsolataink. Az a nagy-nagy szabadság, ami volt eddig, az bizonyos módon egy picit most korlátozódott. Ugyanakkor, ahogy erről tavaly is beszélgettünk, bizonyos dolgokat nem lehet megtenni csak az online térben. Mint ahogy természetes módon ezt a beszélgetést is telefonon is megtarthattuk volna valamiképpen, vagy videokonferencia jelleggel, de azért mégiscsak az másik szemébe nézni, a másikat a fizikai valóságában látni, azért az mégiscsak egy sokkal szembetűnőbb dolog, és valamiképpen egy nagyobb valóságtartalma van. Természetesen a videónak is van valóságtartalma, a felvételeknek is, de az Isten, amikor eljön ebbe a világba, akkor ő valóságosan eljön ebbe a világba. Jézus, amikor elkezd tanítani, akkor a valóságból veszi a példázatait. Ahogy szoktam mondani, ahogy ő mondja, hogy nézzétek a mezők liliomait, akkor ő nem egy festményre mutat rá, hanem ott valóban ott a mezőn liliomok voltak. Vagy nézzétek a szántóvetőt. Biztos, hogy egy szántóvetőre mutatott rá, aki ott volt éppen és dolgozott. Tehát valójában nekünk határozottan érzékelnünk kellene a valóságot, a realitást. Azt a realitást, hogy most van egyfajta korlátozott szabadságunk. Ugyanakkor pedig ebben a korlátozott szabadságban lehet, hogy sokkal több lehetőségünk is van. Lehet, hogy most több időt tudunk arra szakítani, hogyha véletlenül nem is tudnánk találkozni, vagy olyan helyzet állna elő, hogy még nagyobb szigorúságra lenne szükség, bár talán odáig eljutunk már, hogy egy olyasfajta átoltottságban leszünk, ami azért megakadályoz nagyon sok mindent,
hogy időt szakítani arra, hogy a másik embert fölhívjuk, hogy a másik emberrel valamiképpen kicsit többet beszélgessünk telefonon. Én most ezen a karácsonyon azt tettem meg, vagy most is teszem még, hogy elővettem azt a nagyon régi módszert, hogy vannak karácsonyi képeslapok, és azokat én kézzel írom most meg. Hogy valamiképpen egy, ha nem is mindenkinek, de nagyon sok embernek, hogy ezzel is egy picit érzékeltessem azt, hogy én benne vagyok ebben az üdvözlő lapban, és nem csak az aláírásom van ott, hanem minden egyes sorát és minden egyes betűjét én írom meg, és én címzem meg. Tehát, hogy valamiképpen a karácsonyban, a mostani időben egyfajta áldozat is benne kell, hogy legyen. Lehet, hogy az lesz az áldozat, hogy le kell mondanunk, hogy nagyon sokan összegyűlünk annál a bizonyos ünnepi asztalnál. De lehet, hogy az lesz az áldozat, hogy sokan leszünk, és akkor pedig adnék egy receptet ahhoz, hogy ezt a sokaságot és ezt a, hogy is mondják mostanában, sokszínűséget, vagy sok véleményütközést hogyan lehet talán egyfajta módon ezzel a sajátságos ajándékkal, vagy ajándékrecepttel, amit elmondok most, hogyan lehet jól nem átvészelni, hanem jól megélni. Biztos, hogy kell hozzá egy csipetnyi jóság, biztos, hogy kell hozzá egy csipetnyi türelem, kell hozzá egy csipetnyi áldozatvállalás, kell hozzá álhatatosság is. Kell hozzá jókora derű és jókora öröm, és ha mindez megvan, akkor ahhoz, és ez a legnehezebb talán, ezt a legnehezebb beszerezni, kell hozzá Isten félelem. Mert hogyha van Isten félelem, akkor ezeket, az összes többit, amit itt elmondtam, ez az Isten félelem, ez egyé tudja varázsolni, hogy egyik se tengjen túl, és egyikből se legyen sok, vagy a másikból se legyen kevés. És az Isten félelem ez az valójában, hogy van fölöttünk valaki, aki gondoskodik rólunk, és gondot visel ránk. Mi úgy hívjuk őt, hogy Isten, úgy hívjuk őt, hogy mennyei atya, és az az ő fia, aki Betlehemben megszületett, Jézus Krisztus, és aki az ő kettejük között van, az pedig a szeretet, ő pedig a Szentlélek. Ezt az üzenetet, meg ezt az örömöt egész évben hogy lehet elvinni a Nemzeti Közszolgálati Egyetem hallgatóinak? Természetszerűleg önök a tábori lelkészségen keresztül többet találkoznak a katonákkal, de hát ugye vannak rendőrök, civil hallgatók is az egyetemen. Ez az egyetemi lelkészség, az hogyan tudja ezt a lelkületet átadni, hogy a karácsonyi öröm az kitartson a tanév során is? Hát én bízom abban, hogy az elmúlt időszaknak az online tanítási viszonyai valamiképpen talán majd megoldódnak. A lelki pásztorkodásban az egyik nagy nehézség az, hogy természetes módon ezt is meg lehet valamiképpen tényleg videóval és online módon oldani, de ugyanakkor én azt gondolom, hogy az egyetemi lelkipásztorkodásban találkozni kell a hallgatókkal, és én bízom abban, hogy ez sikerülni fog a 2022. évben, és én azt hiszem, hogy akár a Ludovika zászlóainál, tehát hogy a hat tudományi karnak a hallgatóival, akár pedig a többi karnak a hallgatóival az egyetemi lelkész valamiképpen föl tudja venni majd a kapcsolatot. Hogy lehet ezt továbbvinni? Valószínűleg úgy lehet továbbvinni, hogy a kereszténység, a tanítás, a hagyományaink szerint azt jelenti, hogy én kapcsolatban vagyok Jézus Krisztussal. Kapcsolatban vagyok az Istennel. Ez valamiképpen megmutatkozik a liturgiánkban, megmutatkozik az imádságban, de a legfontosabb, hogy megmutatkozzon a hétköznapi életemben, abban, hogy én valójában az egész habitusomban megmutatkozom, hogy én kapcsolatban vagyok az Istennel. Mert hogyha kapcsolatban vagyok az Istennel, akkor kapcsolatot tudok kialakítani a többi emberrel is.
és valamiképpen ez a lényege akár az egyetemi lelkészségnek, a Nemzeti Közszolgálati Egyetemen, amit én szívesen ajánlok mindenkinek, hogy keresse az egyetemi lelkészt, hogy valamiképpen egyfajta kapcsolat legyen és elinduljon az online világból a valóságos világ felé. Egy évvel ezelőtt ön nagyon boldog ember volt, hiszen ugye akkor lett püspök, amikor mi beszélgettünk, akkor még nem volt az. Ezt az üzenetet, meg ezt az egyetem és egyház közötti kapcsolatot püspökként milyen minőségben tudja ön személyesen is erősíteni? Mit gondol erről? Hát én bízom abban, hogy az egyetemi vezetéssel, ahogy eddig is kialakult egy jó kapcsolatunk, ez ezután is folytatódni fog. Úgyhogy én ugyanakkor pedig egyfajta indítatást érzek arra, hogy az egyetemi vezetést, a rektort, a rektorhelyetteseket, a dékánokat személyesen is fölkeressem, és valamiképpen egyrészt bemutatkozzak, egyrészt elmondjam az egyetemi lelkészségnek a kollégámmal együtt, aki egyébként az általános helynöke a püspökségnek, hogy együtt menjünk el, és együtt mutatkozzunk be az egyetemnek a különböző szervezeteinél, a különböző intézményeknél, hogy ezzel is erősítsük még tovább, még inkább a kapcsolatunkat. Hogyha a 2022-es év első negyedévének ez is egy feladata lesz, hogy ebbe is belevágjunk, és én azt gondolom, hogy azzal a derűvel szeretnék nekivágni, amit elmondtam a püspök kinevezés után is, itt a munkatársaimmal, hiszen azt a mondatot választottam mottóul, hogy szolgatársak vagyunk az Úrban. És ez vonatkozik nem csak a tábori lelkészi szolgálatain, hanem én azt gondolom én, hogy a Nemzeti Közszolgálati Egyetemre abban is ott van az a bizonyos szolgálat szó. Tehát, hogy együtt kell nekünk dolgoznunk egy nemzetnek, egy országnak, az államnak a jólétén, azokon a helyzeteken, amiben egy nemzet és egy állam kerülhet. Talán megelőlegezhetem azt a mondatot, hogy akkor várjuk szeretettel, de ne szaladjunk ennyire előre. Most engedjen meg egy másik mondatot, áldott karácsonyt önnek is. Köszönöm szépen, és áldott karácsonyt kívánok mindenkinek, aki megnézte ezt a műsort. Isten megáldja a Közszolgálati Egyetem hallgatóit.